Az egyszeri kislány első alkalommal elmegy a táncra. Hát, az anyja könyörgésére elengedi, de mondja neki, kislányom, olyan korszakba vagy, hogy te már nem vagy kiskorú, de azért vigyázz a szűzességedre, nehogy elveszítsd, mert az a legdrágább kincse egy lánynak. Mert aztán, ha férhömész, az lesz az első, hogy a fejedhez vágják az ilyesmit. Hát mi az? az a szűzesség. Hát megmagyarázta neki, hogy mi a szűzhártya, meg mit nem szabad engedni neki, ha véletlenül valamelyik sutyó legény neki áll. Na, úgy is volt. Bemegy szegénykém a táncra, odáll a sarokba, két marokra fogja a a, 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 micsodáját, és szorongassa. Na majd egy suhanc odaáll. Te kisjány, mit csinálsz? M mit csinálok? Mi, mi között hozzá? Őrzem a szüzességemet, hogy el ne veszítsem. – Ennyi. Hát így kell azt őrizni. Hát nem probléma az. Tulajdonképpen én szavó gyerek vagyok, ha éppen óhajtott, fővarrom én. Főszabadítsuk a kezedet, azt nincs probléma, bírsz táncolni. Valóba? Valóba. Rá is át? Nem is átott tovább, elmentek a füzesbe, elkezdte varni a szabó legény egyszer megvarta, kétszer megvarta, Az mondja neki a legény, Na kis lány, most már nem kőfognod, biztos fő van varva. Ugye? Megtenném még egy szívességet nekem? A, azt mondja, meg. varja. azt mondja, még egy sort rajta hogy biztos legyek én ebbe, mert kétsző azért csak kirojt a lopcik. Hát, mit volt? Mit tenni? A fickó nem bírt neki állni, az Ide figyelj, kis jány. Nem készültem most erre. Csupa véletlenül üttem a táncra, nem hoztam magammal elég cérnát. Hát így is volt. Hát jó van. Az ő a kezeit elengedte, a másik este fővarja. Az, amén, az anyja éppen szuddikál. anyám, nincs több baj, nem kő vigyázni többet a szüzességemre. Hogy gondolod ezt? ült föl az anyja. Hát tudja, az anyja, találkoztam én egy szabó legénye, és az fő varta. Ha hogy varta fő? Mondja, hogy hogy varta. Fő varta egyszer. Kétszer. Én kértem, hogy még egyszer varja föl, hogy ne rojtolódzon ki. Azt azt mondta, hogy nincs érnája. Pedig a hódvilágban látta, hogy a tű alatt még két gombolyag lógott.